Én Albert László vagyok, és ez pedig itt a találmányom a Széfke-től. A találmányom inspirációja egy videó volt. Egy hölgy látássérültként tölti ki a vizet a vízforralóból, és hogy is zajlik ennek a folyamata. Jelen esetben a videóban látottak alapján vízforralás folyamata látássérült embereknek veszélyekkel teli és félelmet kelt. A problémára hiába van jelenleg egy megoldás, az csak félig fedi le a feladatot. Ugyanis a kitöltés folyamata még mindig rejt veszélyeket. Hagyományos vízforralót használva a töltés folyamata nem stabil, illetve nagyon könnyen melléktik. Ezt a problémát fedi le az elejétől a végéig az én találmányom a Széfke-től. Titka a kialakításában rejlik, amely egy egyszerű fizikai törvényt használ. A meghosszabbított csőrében két cső található, a kifolyó, illetve a légbeömlő. Hagyományos vízforralókkal ellentétben ez egy zárt rendszer és csavaros kupakja van. Ez a légmentesen záródó rendszer szolgál alapjaként a mechanikának. Amint a víz felforrt, a speciális csőrön lévő rovátkát a pohár szélére rakjuk, majd elkezdjük tölteni. Amint a víz szintje eléri a légbeömlőjukat, zárul a rendszer és megszűnik a töltés folyamata. Így nem tudjuk túltölteni, valamint pontosan a pohárba fog érkezni minden csepp. Ezzel biztonságosan lefedve a folyamatot a látássérülteknek. Az elkészült prototípus által lehetőségünk nyílik teszteltetni és további fejlesztéseket végezni a terméken.